Adott könyvek példányszáma sajnos az elmúlt éveket alapul véve azt kell mondjam, hogy egy kicsit visszaesett. A műszám nem feltétlenül csökkent. Nyilván a kiadók igyekeztek olyan stratégiákat kialakítani a megmaradás érdekében, hogyha csökkenteni kell a példányszámot, akkor esetleg több címmel megjelenni a piacon. Hát ami az olvasók számát illeti, arra vonatkozóan nem tudom, hogy készülnek-e becslések, de arról viszont készülnek becslések, hogy a hazai olvasásra fordított idő az iszonyatosan lecsökkent. Tehát hiába ugyanannyi mondjuk az olvasói létszám, de hogyha mondjuk a televízió elvisz 4-5 órát, az internet barangolás hozzá további órákat, és körülbelül olyan 10 percet teszik olvasás szociológusok. 10 percet teszik azt az időt ma, amit olvasással töltenek az emberek. Ez a rendkívül rövid és kevés, és ezen kellene tudni változtatni. Generációsan mit lehet tenni? Mert nyilván az egy külön kérdéskör és egy külön tematika lehet, hogyha az ifjabb potenciális olvasókat akarjátok megcélozni, tehát hogy ugye ott azért vélhetően egészen más taktikákat kéne alkalmazni, és ezzel most nem, tehát hogy csak a saját gyerekeimen gondolkozom, a nagyobbik olvas, a kisebbik nem olvas. Azok nevelték fel mind a két gyereket, és a kisebbiket egyszerűen nem tudjuk rávenni erre. Tehát hogy mondjuk egy ilyen gyerekkampánynál mit és hogyan kell csinálni. Én azt gondolom, hogy tehát a gyerekek esetében sem végképp nem az erőszak az, amivel el lehet érni azt, hogy elkezdjenek olvasni. Tehát én magamról is tudom, hogy például 13 éves koromig egyáltalán nem olvastam. Majd egyszer csak elkezdtem rengeteget olvasni. Tehát előtte folyamatosan ültem a tévé előtt, mert éppen olyan időszakom volt, hogy a tévé előtt akartam ülni. És utána sem mondta nekem senki, hogy kezdjek el olvasni, de valamiért meg szerettem. Első jó könyv a kezembe került, és utána már nem lehetett leszoktatni róla. Tehát valahogy nyilván el kell juttatni a könyvet. Tehát először is én azt gondolom, hogy nagyon sok olyan gyerek van, akihez nem jut el a könyv. Tehát nem jutnak könyvhöz egyáltalán, mert a szüleik sem olvasnak, ők sem vásárolnak könyveket, ezáltal nem tudják megszeretni. Tehát nyilván, hogyha nekik akarunk kampányokat, akkor készítenek, hogy gyerekkönyveket kell gyártanunk nagy mennyiségben, és valamilyen módon hozzájuttatni a gyerekeket. Még előtte, szóval azt világosan kell látni, hogy azokról a technikákról nem mondhatunk le, sőt, nagyon is célkeresztbe kell tartani az internetet, és a televíziót és az egyéb digitális kütyüket, amik tért hódítanak, és ezen keresztül gondolnám elsősorban az információkkal elérni, másosorban pedig majd a könyvekkel. Tehát én úgy képzelem el, és ez is része az alapítvány programjának, hogy az internetre nagyon erősen szeretne támaszkodni. Ez ügyben lehet, hogy Csilla már többet tud, de még nagyon embrionális az egész. Mindenesetre azt mondhatom, hogy tehát itt a Facebooktól kezdve az, hogy lesz saját alapítványi honlap, meg a honlapon én úgy képzelem, hogy az alapvető tájékoztatásokon túl olyan talán játékos kampányelemek is megjelenhetnek már, amiről én most még nem tudok számot adni. De hát a Facebookon és a különböző internetes platformokon keresztül én úgy képzelem el, hogy ezt a korosztályt igenis el lehet érni, és valószínűleg ezen lehet leginkább elérni. Igazándiból a Libri nem kereskedelmi, hanem egyéb tevékenységei lapján én látok rossz és jó példát is. Aranykönyv szavazás kapcsán láttam olyan negyedikes osztályt, ahol sik az fiúk-lányok egyaránt, hogy hetente két könyvet elolvasunk, illetve olyanokat játszunk, hogy ma este én olvasok föl apának, holnap este apa olvas föl nekem. Nekem fölállt a szőr a hátamon, annyira jó élmény volt látni, hogy 30 gyereknek van egy olyan pedagógusa, aki
el tudja ültetni ezt a magot, és annyira hatékonyan el tudja ültetni ezt a magot. Aztán van a csodalámpával való együttműködésünk kapcsán, meg kórházakban nyitunk könyvsarkokat. Ott meg pont azt tapasztalom, hogy vannak olyan 10-11-12 éves gyerekek, akik egyszerűen még nem láttak ennyi könyvet, mondjuk itt 900 darabról beszélünk, ennyi könyvet egyszerre, ami azt jelenti, hogy se könyvesboltban nem járnak, se nem olvastak a szülők, amikor nem tudom, kicsiként otthon soha. Tehát egy kicsit talán egy ilyen edukációs folyamat is, és talán a szülők irányába is kommunikálnunk kell, illetve az iskolák irányába is. Én ezt gondolom. Még egy ilyen harmónia jelenség, amiről tegnap értesültem egyébként, hogy a Könyvtárosok Szövetsége is az idei évi nagy kongresszusának ezt a tematikát jelölte ki, az olvasás népszerűsítés. Nyáron lesz valamikor, és ők is elsősorban egyébként a gyerekkorosztályt próbálják megcélozni. Úgyhogy biztos, hogy itt tényleg borzasztó sok kérdés van, meg nagyon sok lehetőség van, ahogy ezt meg lehet közelíteni. És például nagyon sokszor azok, tehát én is voltam most egy pár hete egy szerzővel, aki egy gyerekkönyvet ír éppen, és ki akarta próbálni egy osztályban a gyerekekkel, hogy hogyan reagálnak rá. És hát hihetetlen, egyrészt tehát nyilván zseniális volt. Ezt a tévében ezt hívják fókuszcsoportvizsgálatnak, amikor a készülő műsorodat megmutatod a tervezett célközönségnek. Igen, bocsánat, nem neveztem nevén a gyereket, de a lényeg az, hogy nagyon jól sikerült, persze azért is, mert maga a szerző egy igazi performer, aki képes volt jól elmesélni a saját meséit és játszani a gyerekekkel, de hát utána azt látni, hogy a gyerekek a kezüktől kezdve az ellenőrző füzetükig mindenhova dedikálásokat kértek a szerzőtől, és egyesével külön-külön mind megkérdezték, hogy mikor jönnek már meg a könyv, mert ők ezt kérik majd karácsonyra maguknak, tehát hogy ezt látni azért szintén előremutató jel volt. Szerintem az élelmesebbek az intőket és a rossz éveket is aláíratták gyorsan, ZR az még jól jöhet. Szerintem akik most itt hallgatnak minket, mert akik egyáltalán itt vannak az egész téren, egészen biztos, hogy egyetértenek a Subka Géza Alapítvány célkitűzéseivel, céljaival, elképzeléseivel. Nem megkerülhető a kérdés, hogy szóval csodálatosak a gondolatok, meg a vágyak, meg az elképzelések, de lesz-e anyagi háttér, miből, honnan reméltek pénzt? Na, épp ezen járt az agyam, és úgy gondoltam, hogy ez a kérdés nem kerülne placra, akkor elővezetem. Ezért vagyok itt, igen. Mert hogy tényleg beszélhetünk mi bármiről, bármilyen szép, magasztos célokról, gondolatokról, hogyha nem tudunk elég pénzt mögé tenni. Csak egy gondolat erejéig még visszakanyarodva 2006-ig, tehát amikor az Egyesülés a Márai programját kidolgozta, annak egyik pontja volt az olvasás népszerűsítése, és akkor naívan azt gondolta az Egyesülés, hogy ez tulajdonképpen elég lesz csak megfogalmazni, és aztán a kulturális tárcának kutya kötelessége lesz az alapítványhoz pénzt rendelni. Mondjuk egy 50 milliót, 100 milliót, valamekkorát. Na most hát eltelt 5 év, és hát világosan kiderült, hogy nem rendel hozzá pénzt, hanem egész egyszerűen a gondolat sem izgatta föl. Ezért jött aztán ez a szakmai kezdeményezés, hogy hát akkor nincs mit tenni, idő van, lépni kell. Na most, pénzek. Hát éppen a sajtótájékoztatón Kocsis András, az Egyesülés elnök helyettese mindjárt figyelmébe ajánlotta a jelenlévő Jankovics Marcell Enka elnök úrnak, hogy hát természetesen az alapítvány nagyon elsők között gondol az Enkára, mint lehetséges támogatóra, de úgy gondoljuk, hogy jó eséllyel tudnánk talán a MASZRÉ-hez, tehát a reprográfiai jogokat kezelő egyesülethez is pályázni, de ne feledkezzünk meg magunkról. Tehát mi azért úgy állunk ehhez a programhoz, hogy egyrészt kérünk minden hazai kiadót és kereskedőt, aki egyetért a céljainkkal, az ötletei és javaslatai mellett, ha csak minimális pénzadománnyal is, de segítse a munkánkat. Ez az egyik. A másik, hogy remélhetőleg az a pénzforgalom, amire már itt utalás történt. Tehát, hogyha ténylegesen
és remélem, hogy beváltja majd a célját az alapítvány, és forgalom növekedésben lesz tetten érhető az olvasás népszerűsítése, az további büdzséket nyithat meg az alapítvány számára.